Sziasztok, a mai videóban egy unboxing lesz, és megmutatom, hogy mik változtak a dobon, mióta volt az előtti rész. Azt hiszem a Remo bőrök, mikor felraktam, meg kibontottam őket. Most egy pár lábcintányért vettem, mert én eladtam az enyémet, az egy Zildjian Avedis Genuine volt, azt hiszem, Zildjian Avedis, maradjunk úgy annyiba. De most vettem helyette egy Pace Alpha Rock 14-es lábcint, és lábcintányért, azt most meg is nézzük, kibontjuk, akkor megmutatom, hogy mik változtak a dobba. Nézzétek! Na, a változás, hogy innen kivettük azt a 12-es tamot, de azt vissza fogom rakni, mert annyira nekem nem jött be így. A Ride, ez egy Amati Ride, ezt úgy kaptam, de majd venni akarok ezt is, egy Pace és Saviant helyette. Na most ez volt a régi 2 tányérom, ebből csináltunk egy stack tányért, és innen tűnt a 12-es Zildjian lábcintányért, ott van helyette a másik. Annyi változás még, hogy a pergő, a fát lecseréltük fémre, de ugyanúgy 14x5,5-ös pergő, vagy 14x5-ös pergő. Annyi történt, hogy a lábdobnak a frontbőrén kiváltunk egy lyukat, azt ugye a levegőáramlás, meg így ugye sokkal nagyobb basszus van benne. Akkor a lábdobon még cseréltünk egy bőrt, ez egy Remo Power Stroke 3-as bőr, és van rajta egy Remo tompító matrica, ez egyébként egy nagyon jó matrica, és még annyi változott, hogy a lábgépet nem duplázót, hanem azt eladtam, és vettem helyette egy szimpla Gibraltar lábgépet, illetve egy fejet is cseréltünk rajta, ez egy Pearl lábgép fej, mert a Gibraltarnak az a baj, hogy kicsi a súlya, tehát ennek a Pearlnek egy picivel nagyobb súlya van, ez ugye az segíti rá, hogy ugye a húzása sokkal jobb, legalábbis nekem ez így kényelmes, tehát a húzásával volt ugye probléma, és azért cseréltük le egy Pearlre, de hogyha vennék duplázót, majd ezt még nem most, de hogyha lesz, akkor itt van ez is, akkor ezt rakom rá, hogyha a duplázónak a feje olyan. Ha meg nem, akkor lesz tartalékba egy pár, sose baj, ha van, én úgy gondolom. Tehát akkor most előtte vissza is raknám a tamot, és utána bontom ki, illetve kipróbáljuk, hogy milyen, hogy szól. Majd egy tisztításnál fél. Na most ez kopott, de nem érdekel, mert ez úgyis lefele lesz. Ez lesz fölül, ez egy Pace Alpha Rock 14-es, ugye ezt elmondtam. Na, ide hozlak benneteket. Tehát itt így néz ki, lefele. Fölfelé meg ilyen kicsi. Most látjátok, ez az, ami kopottabb, de hát ez úgyis lefele lesz, tehát teljesen mindegy, hogy mennyire van kopva. Ez lesz fölfele. Egy takarítást majd beiktatok rá, de annyira nem piszkos egyébként, jó állapotban van. Nem is kell ezt takarítani, ez nagyon jó. Egyébként B8-as lábcin, nézzük is meg amúgy, hogy funkcionál. Na, fölraktam. Ez jó szól. Aha, rokkos hangzása van.
hete nem volt videó, ezt az idétlem. Ez több okból van, azért, mert dolgozok nap mint nap, és emellett még otthon is dolgozgatni kell, meg más csinálni, de ezért nem mindig jut időm a videó készítésre, de ezen majd próbálok változtatni lassacskán, hogy azért titeket is szórakoztasson, legyen nektek is tartalom a csatornán, tehát nem fogom abba hagyni, nehogy örüljön senki. Csak ugye most így nehezebb, hogy munka mellett videók, meg ilyenek fog megválni. Tehát ennyi volt, hogy tetszik, akkor iratkozzatok fel, lájkoljátok, és nyomjatok meg csengőt, hogy semmilyen tartalomról sem maradjatok le. Sziasztok!